A Liga Kupa negyedik fordulójában a KTE csapata Debrecen otthonában próbált meg visszavágni az előző heti hazai pályán elszenvedett 2-0-ás vereségért. A civisvárosiak a legutóbbi meccshez hasonlóan ezúttal is szinte a legerősebb keretükkel álltak fel. A kecskemétiek mestere viszont az MTK elleni szombati és a szerdai Győr elleni összecsapásra gondolva inkább az U21-es fiataloknak adott lehetőséget. A hazaiak már a találkozó elején magukhoz ragadták az irányítást, és sorra dolgozták ki a helyzeteket. A 32. percben aztán ez a fölény góllá is érett. Egy szögletet követően Berdó góljával megszerezték a vezetést. 5 perccel később már 2-vel vezetett a DVSC, miután Jovanovics is betalált a kapuba. A második félidőben a kecskeméti fiatalok már bátrabban támadtak, több lehetőségük is adódott, szépíteniük azonban nem sikerült. Ezúttal is a Loki nyert 2-0-ra, a csoport másik meccsén a Békés Csaba 3-1-re győzött Szegeden. A tabella élén a Békés Csaba áll 9 ponttal, második a Loki 7, harmadik a KTE 4 ponttal.